A Herbamix Trade Kft. Egy modern, a gyógynövények illóolajait és kivonatait is tartalmazó állatgyógyászati vitamintermékrendszert fejlesztő, gyártó és forgalmazó társaság. Új hatóanyagok alkalmazását tűztük ki célul, melyet humán egészségügyi termékfejlesztésekben tapasztalt szakemberek javasoltak. Az Egészségügyi Világszervezet a WHO által is elismert, gyógyításra alkalmazható, az európai kultúrkörben régóta ismert gyógynövényekkel érve el a problémák megoldását. A Herbamix termékekben felhasznált gyógynövények antioxidánsok, antihepatotoxikusok, immunstabilizálók, nyálkaoldók, görcsoldók és gyulladáscsökkentők. Az indikáció specifikus terméksor tagjaival külön-külön is tudnak az állattartók megelőzni vagy kezelni egy-egy problémát, ugyanakkor együtt egy komplex rendszerben alkalmazva a termékeket teljes körű, a haszonállatok minden igényét kielégítő technológiák alakíthatók ki. Szerencsénkre a világ is úgy gondolkozik, mint mi. Természetes hatóanyagok alkalmazásával a betegségek megelőzésére fejlesztjük termékeinket, mely fejlesztések során folyamatosan felhasználjuk az állattartó gazdák visszajelzéseit, a professzionális piackutatási módszerek eredményeit, és természetesen a nemzetközi szakirodalom eredményeit is. A Herbamix Trade Kft. És a gazdák érdekei közösek. Hatékony termékek, legjobb árértékarány, bizalmon alapuló, hosszú távú kapcsolatok. Nagyon szeretjük használni a Herbamixet, mert a mai világban kifejezetten fontos, hogy a sok kemikália mellett rásegítsük a jószágot a természetes növények hatásaira, és a Herbamix az ebben kiváló, csak és kizárólag gyógynövények és különböző alkotóelemeik tartalmazzák. Jószágnak az étvágyát serkenti, különböző bélrendszeri problémák megakadályozunk vele. De amióta ezt használjuk, teljes mértékben látjuk a különbséget az SOS kemikáliák és gyógyszerezés, illetve egy Herbamixes vitaminozás között. Az élelmiszer előállítás kapacitásának növelése, az egészséges, magas minőségi követelményeknek megfelelő gazdaságos haszonállattartás a 21. század egyik alapkérdése. Erre a globális kérdésre adnak okos, előremutató válaszokat a Herbamix termékek. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.